nincs itt? Nincs. Jó van. De én nem tudom, De mindjárt tüdőre. Várja. Figyelj, hélium, azt te is próbáld ki, úgyis neked már a durva hangoda. De amúgy nem fáj, nem érző semmi rosszat? Nem. Hellottok, semmi. Tüdőre Szíd szíd, meg de rendesen, sokat. hülye. Szíd még. Nem szívom. Nagyon gyorsan elmegy. Hát már jó vagy. Jó szíd még. Mindjárt tüdőre. Sokat beszélj. Félek is lány. Rád te is próbáld. Tiszta gyal vagyok. Anyád picsa. Anyád picsája. Én nem merek, maradjál, meghalok, végem lesz. Milyen, még tudod milyen jó? Nem félek én ilyenek No, nagyon. Nem. Elmenjük a picsába. Mindenkinek adja még meg azt Na mondja. hajfejem tőle. De már mondjatok valamit. Itt tudom, nem csak hogy hellótok, sziasztok, izé. De ez csak olyan kevéske, de mit mondjak? Osika, nézd a nyadra. Bebaszunk. Nem jó. De az ima hatása. Már nincsen benne semmi. Babaszunkhoz kész. Nagyon gyorsan elmegy. Olyan, mintha arról Többet szísz vele, akkor parszóval többet bír ki. Na, sokat kéne beszélni, csak már kicsi. Már a kicsi, már a fasz. Nem érdenek vagy. Ennyi volt. Szíd még. Hello. Semmi. Fel kell még fújatni, azt megint eljátszunk vele. Ez jó.